Jó estét vagy, jó napot, hölgyek, uram! Látom, hogy olyan, hogy a jó napot napközések úgy ültök, hogy ez jó. Jó, én úgyhogy már jobb volt, mint a grézes tészta, úgyhogy. És még, ez még javulni fog. Hölgyek, urak, kezdjünk el gondolkozni tovább. Tegnap a levegő elemnél eldugult a történet, mert éjfél volt már, de még a levegő elemet szeretném annyira befejezni, hogy legalább valami elképzelés legyen róla. Tehát ez a körbemásolódás, ez nagyon fontos, de van valahol ezen a gépen nekünk egy olyan filmünk, az a Harcérvó virág című történet. Tudod, amikor keletkezik körbe-körbe a téridő, az azért kellene, megvan ez a függvény tudni, és a függvényt akarom megmutatni, hogy hogy zajlik ez a folyamat. Mert hogyha az imike ezt megtalálja, akkor figyelmet között van. Tehát megvan. Nézzük meg. Látjátok valamennyire? Egy kis forrás megy körbe, és belemegy magába. Mindjárt megjelenik előtte egy másik, ott megy. És ez így másolódik körbe-körbe, majd észre fogjátok venni. Ezt majd még sötétben is megnézhetjük, mert ez egy fontos, ez a Szentlélek működési elve. Ja, most jön létre az a hatszirmú virág, amiről beszéltünk, és ha egy kicsit jobban megnézed, akkor még egy izgalmas dolog jön ki belőle, mert ilyen szívalakú függvény is kialakuló, teljesen szívalakú a függvény. Ez az a szív, amit a nyakunkba hordunk Jézus Krisztus meg jelképeként. És akkor ez persze természetesen a szép lelkűek a szeretetre magyarázzák csak egyértelműen, de ilyen szív nem volt soha senkiben. És mégis ezt hordjuk a nyakunkban, nem volt ez érdekes? Hát majdnem meg, ezért kimagyarázza magának, de nem. Ez az a valami, ez a Jézus szíve. És tessék észrevenni majd, ha egy kicsit jobban figyeltek volna ezek a rettentően okosok, akkor kiderül, hogy először is a Jézusnak oda tesznek így a közepére, nem a bal oldalára egy szívet, a közepére, amin egy láng van a tetején. Biztos észrevettétek, tűzelem. Persze, mert ez az eredeti ősvallási motivum, ezt nem dobták el, meghagyták, de nem magyarázzák meg, mert akkor azt mondanák, hogy tűzimádó, tehát hisztik ezek, ilyen buta hisztik. Nem tűzimádó, nem a tüzet imádja, nem a kémiai tüzet, vagy a távol tüzet imádja, vagy a gyertyalángot, nem ezt imádja, hanem a teremtőt imádja, a teremtőt imádni, azt nem, azt, aki téged létrehozott, mint az apádat, vagy az anyádat, azt nem szégyen imádni. Szeretni, hát félend a szégy. Érted? Tehát akiből állsz, mert minden atomod abból áll. A materialista is Istenből áll, csak nem tudja. Majd amikor rájön, akkor megtapossa a kalapját. Biztos is. Akkor rájön. És ez nem hívő, meg nem hívő kérdés, hát ez egy függvény. Na most ez a függvény éppen pont kihozza ugyanazokat a jelképeket, amely jelképek aztán megmaradtak az ősiségből. Tehát ezt már 10 000 éve is ismert. Ez a lényeg. Hogy ez a szív alakú függvény, ez egyértelműen mutatja azt, hogy ez bizony egy nagyon-nagyon ősi tudás. Persze, mert itt állandóan az UFO-k vannak vagy nincsenek kérdést, próbálják elsütni a televízióba ezek a hülye riporterek, csak mondanám, hogy itt mindenki földön kívül. Az itt ülők, mindenki kivétel nélkül, pontosan az őseink. Mert úgy költöztünk be ide a földre. Aztán jött egy vízözön, meg egy tűzözön, abban szinte mindenki elpusztult, mert akkora katasztrófa volt, akkor neki ütközött a hold a földnek. Ez egy őrült nagy katasztrófa volt. Pontosan tudjuk dátumra, hogy mikor volt. Tehát nem az van, hogy azt képzeljük meg. Nem. Meg tudom mutatni nektek, az Ataisnak a könyvtárában van, a PIC nevezetű könyvtárában van benne. Az a dolog, hogy a hold, ahol nekiütközött a Földnek, az látszik. Látszik. Képzeljétek el, hogy a sok hűsüke boka nem veszi észre, hogy hát igazából az Atlanti-óceánban van egy ilyen 3500 km átmérőjű kráter, ami nem igazán olyan kráter, mint a Holdon, de nagyon nagy kráter, tehát 3500 km körkerület, vagy keresztmetszetű kráter, az borzasztó nagy. És a közepén, majdnem a közepén ott van a kráter csúcs is, ami a
Holdon a becsapódások után keletkezett egy ilyen kis pluttya, hogy becsapódott a kő, azt így fölcsapott a kőzet a Holdból. Igen, ott van az a kis csúcs a közepén, ami néha pár ezer méter, tehát azért az a kicsi csúcs, az azért nem kicsi, mert ez is kilátszik az óceánból, most ott 6000 méter körül van az Atlanti óceán, ott a legmélyebb, és az óceáni alapból hiányzik a takaró rendszer, mert levitt a cug. Akkor belecsobbant a Hold az óceánba, az pont Atlantisnak ment neki. Tehát az Atlantis létezett, és jól mondta el a Platón, hogy hol volt. Tehát a Szíriát oszlopaitól még tovább nyugatra, ott volt a, és tényleg ott volt a sziget, és nem találtad meg azt a... Az nincs. Micsoda, dehogy nincs, akkor az izébe van benne, az ablak sorozatban van benne akkor a Hold, ahol egy kép. Egy földgömb van leszkennelve, rátettem a szkennerre a földgömbömet, az a szkennerem tudott szkennelni még ilyen kicsit mélyebb irányba is. Lehetett vele szépen fényképezni tulajdonképpen a földgömbömet, mert a földgömbömet ráraktam a szkenner és leszkenneltem. És jó lett a kép, és ott van rajta, hogy lehet látni egy hatalmas nagy ilyen körív darab, hát igazából Afrikára is csapódott még a történet. Afrika most is tele van holdkőzettel. Tehát ha holdkőzetet keresel, oda el kell menni Afrikába. Lehet tudni, hogy hová, mert ennek az ívnek a folytatása, ott az mind holdkőzet. Tehát ahol odavágódott a Hold a Földhöz, az pont Atlantis vágta bele a sárba, a vízbe, és tényleg a hajósok nem tudtak arra hajozni, mert leírták, vannak róla fejezések, hogy ilyen sárteggel volt. Hát persze, mert a Holdról ilyen puderfinom szürke porzódult bele az óceánba. Ahol süt a nap a Holdon, ott meleg van, olyan 160 fok meleg van, ahol süt a nap. Tehát a sivatag az ipari tanuló nem lehet hozzá képest, hogy milyen meleg van. De ahol hideg van, ahhoz meg az északi sark sem lehet ipari tanuló, mert 240 fok körül hideg tud lenni a Holdon. Hát ugye, és 14 napig tart az éjszaka. Hát ott ugye a Holdon egy éjszaka 14 napig tart, meg a nappal is 14 napig tart. Mert a Hold annyi darab fordul meg a tenger körül. És megtaláltam, itt van, nézd meg, itt lehet látni a térképen azt az ívet, ott. Látjátok? Feleim szüntükkel mik volt. Ott van a holdütközés nyoma, és ott a zöldfoki szigetek meg a közepe, ott. Látod, ahogy nem pont szembe csapódott neki, hanem ilyen kacsázva, és még a Grönlandra zúdította rá a hideg kőzetet, azt az oldalát, amiről a hideg volt a kőzet, rázúdította a Grönland helyére, ott Grönland igazából majdnem mind abból áll, meg komoly nagy hideg lett ott, olyan nagy hideg lett, hogy a mamutok állva megfagytak, amiről már beszéltünk. Tehát a hideg odazúdult Szibériába át, Grönland irányába, ha megnézed a térképet, akkor az pont oda vezet Szibériába, az a nyomvonal, és ott belezúdult a rengeteg hideg kőzet az óceánba, és az a hideg levegő ilyen 200 fok hideg lett hirtelen éve, a mamutok így állva megfagytak. Szájukban zöld a fű. Most eltöztem olyan hülye mamutot képzelni, hogy úgy fagy meg, hogy a szájában zöld a fű, ezt azért ezen gondolkodni kéne, mert hogy még mindig zöld a fű a szájában, mert nem jelte le. Tehát olyan gyorsan történt a baleset, hogy a mamutoknak arra sem volt ideje, hogy az utolsó falatot lenyeljék. És ezeket most egyértelműen bizonyító erővel találják ott megfele. Szibériában olvad le róluk a jég a tundrán, és kezd először az agyaruk kiáll, nem tudom én, mennek ezek a nyenyecek, mit tudom, mennek, és akkor utána ott megtalálják ezeket a leleteket, és tessék, parancsolj. Azt szeretném kérdezni, hogy a Karib-tenger térségén egy mexikói öbölön, és van egy hasonló bemélyedés. Az egy másik volt. Maga a mexikói öböl az egy másik volt. Az indiai óceánon volt egy harmadik becsapódás. Két ilyen kenóholdja is volt a Földnek, de azok már bezuhantak a Földre. Legalább 3-4 hold rázuhant már a Földre. Ez a hold, ez ami most kering körülöttünk, ez a Luna, ez amit mi holdnak nevezünk, ez
csak 13 ezer éve kavarik körülöttünk, és nagyon érdekes, mert megtaláltam a görög feljegyzésekben. Tehát az a nagyon érdekes, hogy a görög feljegyzésekben még itt-ott lehet találkozni vele, meg a Pláton jókat írt még le erről, aztán később természetesen ezek a rettentően okosok szanaszét magyarázták szegény Pláton. Mondjuk a Pláton azt mondta, hogy a víz elem az nem a patakban folyó vízzel azonos. Ezt külön elmondta, azt hiszed értettek belőle egy szót. Hát akkor mivel? Ugye nincs másmilyen víz, nekem ne magyarázzák, kész. És mivel nem tud veszíteni, győzni persze nem fog soha, de veszíteni sem tud, ezért ott marad. Csak azért nem tudták elfogadni a Platon, mivel később ellentmondott a tanár. Nem biztos azért, hogy ellentmondott a tanár, lehet, a Platon nagyon okos volt, vagy okosabb lett a tanáránál is. Úgyhogy az Arisztotelész az nem rége halt meg, az magyar volt. Most, aki valamikor a Nagy Sándornak volt a tanára, nevelője. Az nem rég halt meg, magyar volt, tévében volt rendező. Ismertem, olyan nagy forderejű pali volt életben. Tehát így szállítják el a mamutot, nézd meg, kiáll az agyar, ilyen jégkockába szállítják el fel a mamutot. Szibériában ilyen volt, szántalpakra rakták, egyben jégkockába kivágták, és szépen hazatolják a mamutot, aztán ilyen őrült nagy helikopterekkel repülőkre fölrakják, tudod, ilyen csapatszállító repülőkre, és akkor elviszik. Nagyon dolgoznak rajta, borzalmasan szeretnék föltámasztani a mamutokat, hogy éljenek. Tehát nagyon szeretnének egy élő mamutot. És annyira jó egyben megmaradtak a mamutok, hogy ha láttam egy ilyen filmet róla, egy amerikai ilyen régész ősténykutató ott örjöngött a mamut mellett, gyönyörködött, mert a mamutnak puha volt már a lába, és érezte a mamutnak a szagát, de nem dögszagát, hanem hogy milyen volt a mamut szaga, tulajdonképpen be volt fagyaszva, nem volt megbüdösödve, és ott nyomkodta az oldalát, hogy itt a szőre, meg tudom simogatni. Tehát érzem a szagát, hogy milyen volt a mamut. Fantasztikus, de úgy kiolvadta, ahogy szállítás közben vitték, kiolvadta az oldalán egy darab, leesett a jég, és ott tapperolta, és ott volt a mamut. Tudta nyomkodni a lábán az izmokat, tehát hogy milyen egy mamut. Meg tudta taperolni, hát nem élve, de nem volt megromolva, nem volt büdös. Na most a genetikai sejtek azok, ez különleges sejtek, mert a genetikai sejtek nem pusztulnak el a fagyasztástól. Tehát még a folyékony nitrogénbe mártott bele, azt is túléli. Tehát jól ki van ezt találva, ameddig a többi sejtek azok ebbe általában belerokkannak, szétfagynak, addig a genetikai sejtek túlélik. El is te lehet tenni a petesejteket, meg a hímivar sejteket, el lehet rakni, és akár, mit tudom én, ha elviszik a férjedet katonának csatába, mit tudom én micsoda, és elteszed a genetikai anyagát, akkor akár 10 év múlva is születsz neki gyereket, amikor már 10 éve meghalt. Tudnék, a genetikai állomány az megmarad, úgy megmarad 10 év múlva is. És ez a lényege, a biológiának egy nagyon izgalmas lényege. Most itt visszatérve még egy kicsit, itt egy ilyen, hát kicsit halványan látszik hátulról, ez két ilyen égistenő, amelyet tegnap láttunk, csak ez háttal van egymásnak, mint a sziámi ikrek, és ezen 12 darab pötty van végig, nem 5, hanem 12, de a 12. a jobb oldali, az itt most nem nagyon látszik ebben a világításban, de az fekete. Az összes többi meg piros. Ez már az egy hiperteres téridő, csak hogy Egyiptomban erről már tudtak. Ez benne az őrület. Tehát ők már tudtak arról, hogy milyen a téridő. Ma még a fizikusok erről hát lehet, hogy tudnak, de a közismert fizikában nem tudnak. A kutatófizikában, ahol a legnagyobb kutatók dolgoznak, azok tudnak róla, vagy az igazi tátosok is tudnak róla. Mert ugye a Williamnek, a Csontos Willinek az iskolájában hány dimenziósnak mondták a teret? Mennyi volt a tér? Te tanultál ott, ki volt ott? Elmentél? Ja, mennyi volt? Minusz 33, plusz 33, így van? Na most a minusz 33, ugye plusz 33, az 66, és akkor hát az nem jó, mert az 64-et mondott a Gyuri. Ott van, hogy még a két teremtő van, a legalul a legfölül. Tehát a két teremtő az azt jelenti, hogy az fölött már semmi nincs,
tehát a teremtés vége, az az üveghegyen, Istúl mesénkben ott van ez a fordulat, az üveghegy. Az üveghegy az maga a teremtő, tehát tegnap mondtuk, hogy ez egy ilyen kúpalfú. De ez az üveghegy. Hát képzeljétek el, hogy ez nagyon részletesen megvan. Persze. Mert már 1000 éve azon dolgoznak, hogy minden tudást elvegyenek tőlünk, hogy aztán majd adnak nekünk ilyen morzsákat, így odadobják, hogyha ha pitizel, akkor kapsz egy morzsát, ezt akarják velünk eljátszani. Na hát most a hudoknál megőrződtek ennek a tudásnak a maradékai valamennyire. Az Arvis urában megtaláltam a, nagyon pontosan a, azt, hogy hogy van, hogy működik a téridő. Meg van leírva benne az Arvis urában. Ez persze így elolvasod, a büdös életben rá nem jössz. Mert pontosan azért van úgy leírva, hogy a hülye nehogy megfejtse. Tehát ahhoz már a beavatásnak egy szintjén kell lenni. Hát nézd, de hát itt van leírva. Ahogy olvasod, már látod, de csak a beavatásnak egy szintje fölött. És a hétvégére már, ha tényleg beülsz az előadásra és tényleg odafigyelsz, a hétvégére már sokkal-sokkal többet tudsz a teremtésről, mint az egész akadémia együtt. Mert ők is a teremtést kutatják, és az nem rossz. Tehát nem kell ezen kunyulodni vagy bántani, a materialista is csak ember, és aztán majd ő is rá fog jönni, hogy Istenből van, de ahhoz még egy kicsit kell neki tanulni. És ez a lényeg. Tehát itt az égistennő egy ilyen tükörképes formában megvan, ugyanebben a könyvtárban van még egy ide-oda cikázó gif. Nem működik? Nem baj. Ez két oktaéder igazából egymásnak, a csúcsával összeért oktaéder, és bejárja az összes pontját ez a villogó gyors valami, és ez a lényeg az egészben, hogy ez igazából kétszer, két teret éltet, nem egyet, mert két hatos szimetria jön. Úgy képzeld el, mint ha két Dávid csillag összeérne egy csúcsával, vagy két oktaéder összeér egy csúcsával, a kettő egyes ugyanaz, mert a Dávid csillag az az oktaédernek a lapított változata. Az univerzum az egy szál univerzummal kezd, aztán egy sík univerzumot csinál, aztán ezt, amiben vagyunk, aztán egy 4D-set, meg egy 5D-set. Tehát fölöttünk még van kétféle dimenzióvariáció, és ez még nem a 16 párhuzamos univerzum, mert mindegyiknek megvan ugyanez a variációja. Tehát itt is van 5D, csak azt te nem látod, mert a te rendszered az 5D-be nem működik, mert szándékosan egy korlátozott rendszerben vagy. Tehát nézel kifelé a fejedből, a szemeden keresztül, igazából belegondolsz, két ilyen kanálformájú látófelületed van, ami tele van látósejtekkel, ugye, de ez két sík tulajdonképpen, csak görbült sík, és ezen keresztül látsz te sztereóba, térben. Tehát, ugye, hát gondold végig, hát ha valaki egy kicsit végig gondolja, mert a szemed fenekén, ami egy gömb alakú, egy szemgolyó, annak az alján van ez a látó réteg, és a látó réteg sok-sok milliárd, vagy milliónyi sejtből áll, és akkor, tehát elég nagy a pixel száma, úgy is mondhatjuk, de még az még ráadásul egy ilyen kóder rendszeren keresztül nagyon bonyolultul működik, ami a ganglion sejtek, meg ezek a nagyon bonyolult látósejteknek a multiplexerei, meg egész bonyolult részei, tehát a sejteke, ezek a sejtek, amik látnak, azt még mindenféle trükkel is össze-vissza hasonlítják, mert még azt is látja, hogy mozog-e valami, vagy nem. Tehát nem az állóképet látod, hanem egy sokkal bonyolultabbat látsz, hiszen az egész univerzum állandóan így keletkezik, csak olyan gyorsan keletkezik, hogy neked folyamatosnak tűnik. De az anyagi részecskék soha nincsenek készen, azok minden, de a lelked se. De a lelked is belülről kifelé állandóan keletkezik. Megállás nélkül. Állandóan keletkezik. Az anyagi részecskék is ezt csinálják. Méghozzá megvan ez nekünk, mert a teremtés, hány nap alatt teremtette az Isten a világot? Hat nap alatt, de már az ötödik nap délben kész volt. És tessék észrevenni, hogy 5 3/4 réteg a részecskékbe kifelé az áramló rendszer. Tehát egy neutron belülről kifelé állandóan keletkezik, és ilyen rétegek jönnek kifelé, de sosincs kerek 6, nem jut 5-ről a 6-ra, mert amikor megjelenne a 6-dik, már eltűnik a következő. És ki a felületre ilyen szőrszerűen áramlik kifelé, megtaláltam ezt a
a szöveget a, hol is találtam meg, a Jakob bőmébe, azt hiszem találtam egy, nem, a Zohárban, nem, valahol találtam, hol találtam, a Sifradi Ceniutrában, az egy zsidó szentirat, ott találtam. A zsidók voltak nagyon a tudományban elől, nem véletlenül a Nobel-díjasok jelentős része is ott kavar. Tehát a másik kritérium, amiről nem beszéltem. Tehát itt esélye nincs. Tehát ez a rendszer, amikor már három ilyen oktaéder van, ez már a triász. Megvan ez nektek? Micsubicsi bizony, bizony, bizony. A Micsubicsi a három, three diamonds, a három gyémánt. Csak hogy itt én működésben mutatom meg nektek, azok a zöld pöttyök azt jelentik, hogy a ide-oda lépkedve oldalt ugrik, átlót ugrik, oldalt ugrik, átlót ugrik. Amikor átlót ugrik, akkor mindig átmegy a középső királylányon. És akkor a királylány viszi át a fogak közt tartva a szerelmet a túlsó partra, bizony, és akkor a királylány tartja fönn mindig a következő ciklust, és a királyfi is, mert ha a királyfi nem lenne, akkor a királylány szégyen lenne, és eséllyel nem lenne neki arra, hogy föntartson bármit is. Tehát ez így van, mert hogy mindenki csak fél ember, akár férfi, akár nő, csak fél ember. Együtt vagyunk, ketten, egy ember. Persze nem két egynemű, mint az oxigén molekulák, vagy a hidrogén molekulák, mert azok ilyen buzi molekulák, mert hogy két hidrogén, két oxigén, két nitrogén, a gázok mindig kétatomosan szeretnek lenni, tehát a gázokban van egy homoszexuális hajlam, de tényleg, de a vegyületeknél az nem divat. Tehát mondjuk a vízben a hidrogén meg az oxigén, ott már ez nem így van, mert az oxigén az már negatív, a hidrogén meg fém természetű pozitív jellegű, de nem fém. Tehát ez a lépkedés mutatja, hogy keletkezik, hogy lépked, a 5 darab dimenzió forrás, hogy lépked ezen a 16 helyen. Miért is 16? Látod? Hát ugye ez a három piramis, meg egy középpont. Három fel, három piramis, egy középpont, hogy egyszerű legyen, mert a piramis az 5, 3x5 az 15, meg egy, ami középen van, az a 16. Na, ezeken a helyeken lépked folyamatosan és megállás nélkül a rendszer. Van egy különleges dimenzió a rendszerben, hol lehet az? Egy nagyon fontos és különleges dimenzió, hol lehet az? Hát a középpont, így van. Mert azon keresztül megy át mindig a másikba az öt atya, és azokon még azt csinálja meg a száluniverzumot úgy egyébként, mert hogy ha megmutatjuk a dimenzió lépcsőt, ami ott van a hátam mögött, akkor azt látjuk, hogy ez az öt atya hogy lépked. Bejön az öt atya, ott a sárga az első, aztán zöld a második, piros a harmadik, sötét, kék a negyedik, világosabb kék a ötödik. Belépkednek, hogy bejön az első, aztán bejön 2, 3, 4, 5, 5, 5, 3-szor van 5 dimenziós állapot, aztán megint 4, 3, 2, 1. És ott van egy ilyen feliratú kis fekete csík, amire az van ráírva, hogy Ahun. Ez az Ahun, ez a nem tér, nem idő. Ott körül hajozni. Tudnék, ott nincs téridő. De miközben itt nincs téridő, állunk, nézd csak meg alatta, mi van. A másik dimenzióban ott is, ahol van, látod? Az alatta. De a legalsónál éppen 5 dimenzió van. Látod? Tehát így. Ez egy nagyon bonyolult dimenziórendszer. De most akkor, ha megnézed, akkor hogy van. A sárgától elindulsz ottan, indulj el a sárgától a felső sorra. 1, 2, 3, 4, 5, a 6. Aztán 7, 8, 9, 10, 11. Tehát 11 dimenzióba tudsz elmenni. És utána van az Ahun, de az egy másmilyen Ahun, mint amivel kezdődött, mert ennél az 5 dimenziós lépekedés kezdődött el, ameddig a másiknál ötször van egymás után egy dimenziós, mert ott nem emelkedik a dimenziós szám. Akkor megy át a K ponton. Tehát mindegyik sorba fölvillan annak a dimenziónak,
de nem lesz ötdimenziós, tehát kétféle univerzum létezik tulajdonképpen, nagyon bonyolult rendszerre van. Ez a XY koordináta rendszer, ez, amit ott hátul látsz föltéve egy repülővel illusztrálva, mert megnézegethetitek, ott meg lehet mutatni, hogy három dimenzióban, hogy a repülő, hogy tud elmozdulni. Tehát ezt próbálja ezt illusztrálni. Kedves pilóta barátom ragasztotta össze, és nem merte elmondani, mert fél attól, hogy mit fognak elszólni. Mondom, mit szólnának? Én majd elmondom, és akkor már mindenki érte, hogy miről van szó, és nincs probléma. Ugye? Tehát, mert hogy nekünk ezt együtt kell megérteni, és az segít hozzá, ugye? És ha igazából annak összekötnéd a sarkait, az éppen egy oktaéder lenne. Tehát a botok végét összekötnéd egy spárgával, pont egy oktaéder jön ki belőle, amiről beszél. Tehát itt van ez a dimenziórendszer, 11 párhuzamos univerzumot tudunk elérni, és az a nagyon érdekes, hogy ez háromszor ismétlődik meg a három gyémántba, tehát mindenki csak a mellette lévő gyémántot tudja elérni, de a harmadikat nem. És a Földön kívüliek hogy nem, 11 univerzumban tudnak csak közlekedni, 16-ban nem tudnak. És csak néhány civilizáció van, de az tényleg elvétve, így meg tudom számolni, akik 16 dimenzióban tudnak közlekedni, tehát mindegyikbe, sőt, egy olyan civilizáció van, aki még az anyán kívülre is ki tud menni. Összesen egy ilyen civilizáció van, mert onnan élve senki nem jött vissza, mert egyszerűen eltűnik a létezésből. Tehát ők rájöttek egy ilyen valamilyen trükkre, hogy de nem mondják ezt senkinek. Mink is tudtunk az anyába kiugrani, tehát a térugrás közben ki tudtunk ugrani, az a csata közben ezt meg is tettük, mert hát szétlőtték a segedet, a seged alatt az űrhajót már Imron volt, akkor utána kiugrottál a fenébe, hol tűnünk el? A bal fenéken. Hát mi az a bal fenék, drágáim? Az az anya. Tehát kiugrottunk a gömb alakú univerzum térből kívülre, és vissza is tudtunk persze jönni az univerzumba. Nem könnyű technika, csak hogy mondanám, hogy ez már egy nagyon fejlett technika, csak nagyon kevesen tudták ezt megcsinálni, meg most is kevesen tudják megcsinálni, hogy kiugrik az univerzumból, ott már nehéz üldözni, mert ott már nincs téridő, és nem is találnak vissza. Tudni, kintről nézve egy fekete lyuk az univerzum. Tehát oda beugrani a fekete lyuk belsejébe, nem kis kockázat. Tehát ahhoz meg kell a technikát nagyon szerkeszteni, csinálni, hogy ezt meg tud csinálni, hogy eltűnhessél a bal fenéken. Először is olajra lépünk, ugye? Olajszikróba hozzuk az űrhajót, hogy átmenjünk a párhuzamos mellettől lévő univerzumba. Aztán megint egyel. Meddig kell ezt csinálni? Ameddig el nem jutsz, ahová, ha nem térnem időbe, az ahomba a fekete csíkos helyre, ott már nincs távolság, és ott már csak egy kicsit torzítasz a térforrásodon, aztán visszaszinkronizálgatod magad sorba ezeken a bonyolult útvonalakon, hogy mindig újra és újra átmész a párhuzamos univerzumba, megint átmész, és mire visszajössz, tök máshol vagy. Tehát olyan mértéktelenül nagyot ugrani, hogy tudsz, hogy kimész az anyába is, ha kell. Mérhetetlenül nagyot is lehet ugrani, csak az már veszélyes. Ahhoz már tudni kell. Parancsolj, Józsi! Most egyébként a kimentőben nem kérdem időben, és vagyok a lakrendszerből, és a Siriusra akarok visszajönni. Akkor mi a különbség, illetve ha vissza akarok jönni a lakrendszerbe egyre, vagy a Siriusra, akkor a kettő között mit kell máshogy csinálni? Mennyi a szinkronizálási különbség, vagy egyáltalán... Iszonyatosan nagyon bonyolult, és iszonyatosan parányi eltérésekről van szó. Tehát ezért mondogatom, hogy nagyon fejlett technika kell, mérés technika is, hogy azt a térforrást, ami az űrhajódat fenntartja és működteti, tehát az összes atomját ilyenkor működteti, ha nem térnem időbe, mert ha nincs saját térforrásod, egy szeránod, mint amilyen a napban is van, egy mindenhatója az űrhajónak, akkor nincs esélyed visszajönni. De akkor, ha van, akkor természetesen van idő, de ahhoz őrült, bonyolult tértechnológiai tudás kell, nagyon-nagyon pontos számítás, hogy pont a Siriushoz érjél vissza, ne a naprendszerbe. Most tulajdonképpen a különbség az, hogy a frankálon levő
Igen, igen. De azt rettentően, rettentően kicsi idő. Tehát a száluniverzum mutat rá, hogy a tudósok most csapkodják a fejüket, mert a száluniverzumot már az Einstein is felfedezte. Tehát maga az Einstein döntötte meg a fénysebességi dogmát, csak ezt az Einstein-féle dogmatikusok már meg sem értették. Ha rákeresel az interneten, ha van internetünk, akkor keresd rá arra, hogy EPR, Einstein Podolsky Rosen. Érdemes rákeresni, mert ezek felfedezték a hárman a szálon, ez három fizikus volt, az Einstein volt ebből az egyik, felfedezték a százszerű univerzumot, az Einstein sokat tudott, beavatott volt, és felfedezték, és utána, ja, és hívő is volt, ugye egyéb hozzáteszem, hogy nem voltam materialista, hanem hívő volt, abszolút. És hát ugye ő mondta azt, hogy az Isten ravasz, de nem rossz indulatú. Tehát, hogy ő nem az, hogy nem hitt Istenben, meg ilyen hülyeségeket nem mondott ő. Hát ő nagyon jól tudta, hogy nem, hogy nincs Isten, hanem csak az Isten van. Hát hogy beszélsz ilyen butaságokat? Hát ha minden belőle áll, mondta János, ugye? Minden az igéből van, akkor hogy a csodában ne lenne már? Hát ilyen butaságot kitalálj. Hát olyan, aki eljutott idáig, de már nem tud tovább menni. Azt találja ki. Tehát itt van, nézd meg, hány találatot ad. 3.720.000 találatot ad erre. Hát az elég sokan foglalkoznak vele. És az Einstein Podolsky Rosen, EPR paradoxon, ugye ott van a Wikipédiában. Csak ugye mit hívnak paradoxonnak, amiről lila ködjük nincs, hogy micsoda. Az a paradoxon. Ellentmondás. Tehát nincs ellentmondás, csak nem tudod, hogy mi a fene van. Tudnék, az van, hogy ketté vágsz egy fénykvantumot, ilyen gyors elektronikus eszközök már vannak, hogy egy fénykvantumot röptébe ketté lehet vágni. És egy tükörrel kétfele elvezeted. És már 20 kilométerre van a kettő egymástól, mert ilyen csináltak már ilyen kísérletet, 25 kilométerest is csináltak már, és elvezeted egymástól, és az egyiket átviszed egyszer csak egy polarizátoron, akkor abban a pillanatban, amikor itt átmegy a polarizátoron, ugyanabban a pillanatban ez is polarizált lesz, csak elfordulva. Na most ugye az a baromi nagy kérdés, hogy ez, ja, és ez az effektus, ez nem fénysebességgel terjed idáig, hanem abban a pillanatban, ahogy átmegy, abban a pillanatban ő is polarizált lett. De csak akkor, és ugyanabban a pillanatban lemérték, érted? Hát ilyen 100 milliószoros fénysebességek, amiket miért számolgattak ki. De csak ezért, mert ennyit tudtunk lemérni. Mert már nem volt olyan gyors elektronikus eszközünk, hogy jobban lemérjük. Szóval 100 milliószoros fénysebességet terjed, mit tudom én. De ugye az a dogma, hogy a lóellenző, hogy a fénysebességet semmi nem lépheti át, ez volt a dogma. Ez nagyon tetszett mindenkinek, végre egy kapaszkodó. Éppen a Tellertől hallottam, vagy olvastam egy ilyet, azt mondta, hogy hát amióta én a fizikával foglalkozom 50 éve, azóta tulajdonképpen a fizikában minden tétel megdőlt, kivéve talán a fénysebességet, de az se biztos. Tudnék, ő neki még nem jött be, hogy az EPR jelenség az azt is megdönti. Tehát, hogy a fénysebesség, mint abszolútum sem létezik. De miért megy a fény fénysebességgel? Ez a nagy kérdés. Ott a filmek között van egy olyan filmünk, ami a fény haladását mutatja be, hogy hogy megy egy fénykvantum. Van neked olyan filmraktárad? Kim van a YouTube-on is, ha nem találod. Ez a film, és az a nagyon érdekes, hogy ez a fénykvantum állandóan keletkezik. Ugye azt már mondtuk, hogy keletkezik. Na de mi van, ha közben haladunk? Amikor már eléri azt a haladási sebességet, amennyivel terjed, akkor mi történik? Ha gyorsabban akarna menni, akkor kimegy ezen a időhártyán. Igen ám, de mi van a mögötte lévő? Hát egy régebbi. Még régebbi, még régebbi, még régebbi. Mit csinál ez a fénykvantum? Ugye, mert körbe másolódik. Igen, de ha kiszalad ebből a másolásból, és átszakítja ezt az időhártyát, át tudja egyébként szakítani, és kijebb megy, akkor ott hátrább van. Menni jobban kimegy, annál hátrább van. Tudnék, ő a saját képe tartja fönn. Azt írta nekem róla a főnök, hogy a képe létezik, abból létezik. Nagyon pontos. A
képe létezik, abból létezik. Na itt van egy haladó fénykvantum, nézd meg, hogy mit csinál. Ez éppen nem is fénykvantum, ki tudja megmondani, hogy ez mi? Ez egy... Igen, de mi ez, ha nem... Azt mondom, nem. Vízelem. Benne van a vízelem, mert ez egy vízszellem. Ez a Böhménnél a vízszellem. Milyen pontosan van leírva, mert azt mondja ő is, hogy fénysebességgel terjed. Persze, mert a víztípusú idő az fénysebességgel terjed, amiből az egész keletkezik, megmarad a tulajdonság. De ez körbe-körbe másolódik. De ebbe, ha megfigyelsz, egy hatos szimmetria van, nem egy nyolcas, tehát én próbálok titeket valahogy... Tehát ez egy térszerán, ami fénysebességgel megy, így van. De ő sem lépheti át a fénysebességet, mert abban a pillanatban elkezd fékezni, saját magát fékezi meg, mert mennél jobban lehagyja azt a réteget, ami belülről kóstolgat mindig, menni jobban át, megy rajta, annál hátrább lesz, az azt jelenti, hogy lelassul egyből. És beáll arra a sebesség, így csinál, és beáll arra a fénysebességre, és ettől kezdve úgy halad. Tehát minden anyagi részecske, minden lélek, és minden térszerán, és minden fénykvantum egyértelmű nem lépheti át a fénysebességet. Az Einstein nagyon jót mond. Mi lépheti át? Mit tanultunk? Tűzelem az átlépheti. Így van. A tűzelem az átlépheti, és tényleg azt írja az újság, hogy ő gyorsabb, azért az a neve, hogy a fizikában, hogy tahion. A tahosz az azt jelenti, hogy gyors. Az ion az meg vándor. Az ionok azok a vándorok. Az ion azt jelenti, ez görög eredetű. És itt már látni lehet a hullámképét, hogy meg van állítva, egy ilyen furcsa hullámképet csinál, az elején torlódik, rettentő sűrűn torlódik, egy ilyen kupakszerűen torlódik az időrétegek, egyik a másikán teljesen rajta van, és ez amikor neki megy valaminek, emiatt ütközik vissza, mert egy időellentmondásba kerül, és ting, és visszapattal róla, és fontos ez, majd akkor is, ha meg akarjuk a földelemet érteni, mert a földelem az a negyedik őselem, ami roppant érdekes, mert az maga az anyag. Tehát az anyag, és minden, ami anyagi, az földelem. Bármilyen részecskéről van szó, az mind földelem. De a fény nem földelem, az levegőelem. Azt is részecskék közé próbálják besuszterolni, de nem az. Ütköztethető, visszaverődik, úgy néz ki, mint a részecske lenne, de nem az. És amikor kettévágják, akkor van még egy érdekes tulajdonság. Abban a pillanatban, hogyha kettévágod, mi történik? Mit is tanultunk? Hogy amikor meglátja saját magát maga előtt menni, ugye? Ott egyből kiegészíti saját magát megint hetes szimmetriára. Ugye? Megcsinálja a régi fénykvantumot. Igen ám, csak hogy ezek örökösen össze vannak egymással kötve. Tehát ez a két darab örökösen össze van kötve. Ez mutatja azt, hogy ha átviszem a polarizátoron, abban a minutában megváltozik a másik kettévágott darab is. Az azt jelenti, hogy ezek még egyek most is. Már elvittem őket 20 km-re egymástól, és még akkor is egyek. Mindig egyek maradnak. Ez az érdekes. Na most ugyanez igaz az anyagi részecskékre is. Tehát az elektron, meg a protonja, a saját protonja, az is egy darab részecske. Tehát itt fermionoknak, meg barionoknak szétválasztották, és megmagyaráztak nekünk mindent, csak egy nagy baj van. Ugyanez igaz az elektronra és a protonra is. Az elektront, ha rázogatom, akkor ha rázogatom az elektront, akkor a hozzátartozó protonnal mi történik? Bárhol van a világban, tehát innen elviszem, 100 fényévre, vagy 1000-re, akkor is, ha én ezt az elektront rázogatom, akkor az a proton is rázódik. Mire jó ez? Lehet ezzel telefonálni? Lehet ezzel videójelet közvetíteni? Lehet ezzel információt átadni? Internetet csinálni? Hát bizony lehet, csak az nem lesz ilyen szar. Ugye? Mert hogy ez az internet, ez nem fénysebességgel terjed, hanem ott van.
ott van azonnal. Földön kívüliek haza beszélnek, így, így beszélgetnek a 100 fényére vagy 1000 fényévre lévő bázisukkal, így beszélget. Na de hát, ha minden csak fénysebességgel megy, akkor ez nem jó. Úgyhogy ezekben a skifikben ilyen fénytelefon, meg lézertelefon, meg felejtsük el ezt a butaságot. Hát gyerekek, hát ha én lézerrel beszélgetnék, akkor a legközelebbi csillag az 4,25 fényév a Proxima Centauri. Hát a legközelebbi csillagig, ha az anyósommal beszélgetnék, akkor hogy van mama, a válasz 8 év, több mint 8 év múlva érkezne meg. Ha rögtön mondaná a mama, akkor is 8 év eltelne, mire visszaérne a válasz. Jól vagyok, fiam. Tehát 8 év múlva megtudnád, mert 4 évig ment oda az én kérdésem, 4 évig jött vissza a mama válasza. Mert fénysebességgel tud menni. Ez nem. Ez azonnal van ott, és hát kereszték a cufókon, hogy hol a francba van rajta a komputer. Mert ugye mindenki nem tud elszakadni magától, mindenki magával indul ki. És ha az én hajomon van komputer, akkor az ővé is van komputer. Hát van, hogy körülbelül egy ekkora bigyó, és az a kis magyaró, olyan, mint egy amerikai magyaró, egy akkora szerkezet, vagy még kisebb is, ez a kis vacak, ez össze van kötve az anyabolygóval. Na most miután össze van kötve az anyabolygóval, nem kell, hogy komputer cipeljen magával, hanem azonnali kapcsolatban van, tehát a teljes vezérlő rendszert az anyabolygón lévő hatalmas komputer vezérelheti, persze nem olyan, mint a miénk, hanem sokkal jobb, és azonnal vezérelheti és kész. Szóval az Independence Day-ben az a jobb pofaság, hogy a csávó megfejtette egy 386-ossal a földön kívülieknek a teljes rendszerét, tudod, mert még a Windows se lehet csak úgy fölvonszolni, nem hogy egy ilyen izét, és akkor megfejtette a rendszerét, vírust írt rá, és akkor tönkre is tette, és akkor milyen rettenten okos. Mondom, jaj, gyerekek, jaj. 386-ossal ügyes vagy. Persze. Tehát ezek ilyen földi elképzelések. Persze, mert ő magából indul ki, és nem tudja elhagyni a saját önmaga árnyékát. Nem tud kilépni az árnyékából. Mindig ott van vele. És az írók is, hát most már az kifit alig írnak, már fantasyt írnak, de azok meg aztán ilyen mindentől elragaszkodott butaságokat is leírnak, mert semmi köze nincs, se fizikához, se biológiához, se semmihez, mint hogy nekünk is van, most már legyen közünk a biológiához, mert hogy még a biológiába szeretnék belemenni. Van egy ilyen borókás könyvtárban, egy biológiás rendszer, és akkor ha ott belelépsz abba a könyvtárba, akkor mondjuk a csirke legyen. Ez egy fölütött tojás. Csak spáciummal tudom részkedni. Ott már egy érrendszer kezd kialakulni a tojásban. A csirke még sehol nincs. De nézd meg, az a kis maszatott a közepén, az a kis bordó maszatott a tojás közepén, az nem más, mint a csirkének a szíve. Várjál, már dobó. De már dobog, képzeld el. Ez már dobog. Még így néz ki, és már dobog. És utána a következő kép, nézd meg itt az érrendszer felőtt, ott a szív, nincs csirke, csak érrendszer, és a szív így dobog. Megmutatok már nektek róla a filmfelvételt, csak azért, hogy nehogy az legyen, Gyuri, miket talál ki, mutatok filmfelvételt. Hát így néz ki, és nézd meg, egyre bonyolódik a dolog, még a csirke mindig nincs, még csak ilyen tojás állagú az egész, a szik, és megint a következő, itt már egész nagy szív alakult ki, és nagyon dobog, és komoly érrendszer van, és amikor ez megvan, akkor kezd a csirke differenciálódni benne. Na de mi a fene mondja meg a csirkének, hogy ő milyen alakot öltsön, hogy varjú legyen belőle, vagy verév legyen belőle, vagy csirke legyen belőle, vagy ember. Ez a nagy kérdés. Mi mondja meg a biológiában a DNS? Mondom, persze, ha jól hangzik ez a DNS, mert az egy vegyület. Na de hogy mondja meg a vegyület a csirkének, hogy te csirke legyél? Hát nem is tudja megmondani senki.
Tehát azt már nagyon pontosan tudják, hogy a vegyület hogy változik, mert szarra analizálták már az egészet. Tehát már, már évtizedek óta gőzerővel analizálgatják és próbálgatják. Tehát jó fele haladtak, egyébként sokat megtudtunk, de ez sem mondta meg magát az életet. Tehát, hogy mitől élő valami, vagy mitől nem élő. Ezt nem mondta meg. Következőnél már kezd a csirke körvonalazódni bennem, és csak egy ilyen embrió formájában. Itt már egészen jó kialakult benne a csirke, de még nem lehet fölismerni. Ott már kicsit jobban föl lehet ismerni, már van szeme, a hasán szikzacskóval, nézd meg, és már kezd az embrió, csirke embrió egyre jobban kifejlődni. Ez egy tojás, ez egy darab tojás. És így zajlik le a tojásban az evolúció, ott látod, fantasztikus, mert naponta minden nap le lett fényképezve egy tojás a keltetőből, hopp, következő, megint a következő. Na most, gyerekek, hát 21 darab tojásból meg lehet tudni, két doboz tojásból meg lehet tudni, hogy fejlődik a csirke, hát azért érdemes feláldozni két doboz tojást, nem? És akkor meg lehet tudni, hogy, és meg is csinálták, mert ez nem egy őrüldrága kísérlet, viszont nagyon sokat lehet belőle tanulni. Itt már látszik a csőre a csirkének, meg minden, hát ez még nagyon messzire van a csirkétől, mert még fejlődik, és így mozog, dolgozik, és egyre fogy a sárgája, egyre nő a csirkéje. Ugye? És egyre szépen csökken a sárgája, és egyre, mert földolgozza, és lesz belőle csirke. Itt már alig van sárgája, látod, itt már a megszületés előtt, közel a megszületés előtt van. Már tolla is van a csirkének, még vizes, de már tolla van, meg körme, nézd meg, már kis csirkének a körme is megvan. Kinőtt a körme, a lába, csontja, erezete, mindene szépen 21 nap alatt. Gyerekek, 21 nap alatt létrejön egy ilyen. Fantasztikus. Ez nagyon gyors dolog, hát az ember 9 hónap alatt fejlődik ki, ez meg 21 nap alatt. Ja. És hát aztán problémák vannak itt még továbbiak is, mert mit lélegzik? Tehát valamilyen anaerob folyamatnak kell ott lezajlani, tehát oxigén nélkül is meg kell neki maradni, mert hát ugye hiába szuszok, nincs mit a tojáson belül. Azt a trutymó sárgáját beszívja, kifújja, de az nem jó. Azt mondja, légzacskó, mondom tényleg, az a egy köbcenti levegő az elég neki 3 hétre, no, nagyon érdekes. Akkor nagyon piciket szuszog, ugye, hogy 3 hétre elég neki, de nem úgy működik. Nem úgy működik. Az embernél ugye a placentán keresztül kap oxigént a csecsemő az anyjának a vérén keresztül, tehát a mélepényen keresztül kap oxigént a pociba, de azért nem. A csirkénél ilyen nincs. A tojás az egy zárt egység. Jó kis pórusai vannak, mit tudom én, de az annyi oxigén nem diffundál át, hogy a csirke az azért, hogy tudom, így tudjon fejlődni. Itt már föltöri saját magának a tojást, tehát ő megszüli saját magát, na az benne az őrület, hogy ki tudja a tojást harabdálni, kinyitja a madárkák, kinyitják saját maguknak a tojásukat, így kicsipkedik ki, vágják, és akkor, amikor ezt kivágták, akkor így kikelnek a tojásból, és lesz belőlük egy ilyen kis tolmók, és egy ilyen kis aranyos kis csirke már. Ugye, ahogy kikelt, ez már mindjárt így néz ki. Fantasztikus folyamat, érdemes volt vele egy kicsit gondolkodni, mert mi kormányozza, ugye? Hát én javaslok valamit, hogy ne legyen kompakt az anyag. Ne legyen kompakt az anyag. Ugye az azt jelenti, hogy ne legyen egy idáig tart, a kezem az idáig tart, de már itt nekem nincsen a kezem. Tehát itt már nincs a levegőben a kezem. Idáig tartom a kezemet, akkor csak idáig tart, de itt már nincs a kezem. Pedig van. Pedig van. És nem csak a meleg, amit sugároz magából, meg nem, hanem a formája is. Mert hogyha minden atom a létezését ilyen gravitációs hullámokkal árasztja állandóan kifele magából, az összes, a fénykvantumok, az atomok és minden, akkor én állandóan egy növekvő, fénysebességgel növekvő hullámteret hozok létre, te is, meg te is, és akkor már mindjárt érthető, hogy miért mondjuk azt, hogy nagymama. Miért is? Miért mondjuk, hogy nagymama? Mert nagyobb a hullámtere. Miért?
mert régebben létezik. Németül is Großmutter, ugye? Great Mother. Ugyanúgy. Tehát mindig nagyobb és nagyobb, ugye? Mert hogy a hullámtere, amikor megszületett, már nagymamának volt mondható, attól kezdve a hullámtere nőtt. De már a fogantatásakor is nagymama volt ő, csak az még egy kicsit másmilyen hullámtér volt, aztán a megszületésével már egy önálló hullámteret kezdett létrehozni, amikor már nem a mamával együtt hozták létre a hullámteret. A csirkében is van ilyen, tulajdonképpen a csirke az egy korai vetélés. Tehát egy olyan elvetélt petesejtet hoz létre a tyúk, az egy elvetélt petesejt az a tojás. Tehát olyan korai koraszülött, hogy már koraszülöttebbet el se lehet mondani, és aztán először bőrhéjú tojások voltak, aztán keményebb mészhéjú tojások voltak, hogy a természetnek jobban tudjon ellenállni. És az anya ösztönösen ül rajta a tojáson és melegíti. Ugye? Az összes madár így költi ki a fiókáját. Ha? A krokodil nem, de az is tojásokat rak, de homokba, és belerakja a homokba a tojását ilyen part mentén, és őrzi. Tehát a krokodil az őrzi. A halak jelentős része nem őrzi. Vannak bölcsös szájú halak, akik őrzik az ivadékot, azok általában ragadozók. És a másik, a krokodil az ott hagyja a partot. Ott hagyja. De tudjál, hogy jönnek a sirályok, jönnek a teknősbékák, kiássák, meg jönnek a mindenféle ellenség van. Ezért a krokodil nem megy el onnan, hanem ott marad, lerakja a homokba, betakarja, és utána ott strázsál a kis krokodilok kikeléséig, és hogyha valaki oda mer menni a helyhez, akkor kiugrik a vízbe, és elzavarja a fenébe. Igen, és így viszi a csőrébe a tojását, meg rakja, és úgy vigyáz rá, nem roppantjam össze, pedig milyen bazi fogai van. Nem úgy, mint a szék alattad, ugye? A fehér szék törik, mondtam nektek, vigyázzatok vele, törik. Ja, az a víz volt? Ja. Tehát az a lényeg, hogy a krokodil őrzi a tojásokat, meg az ivadékokat, és ő is ragadozó, tessék észrevenni. Tehát a ragadozók inkább őrzik az utódaikat, kevesebb utódjuk van, mert mondjuk az ikrázó halak leraknak 100 000 ikrát akár, nagyobbak, mondjuk egy ilyen tokhal, vagy nagyobb, vagy biza, az iszonyatos mennyiségű ikrát lerak, és azt meg is termékenyíti ott a párja, és utána ott hagyják a fenébe, elmennek. Nem foglalkoznak vele. Kikelnek a kis halak, az marad, ami marad. Tudnék, ha olyan sok van, mindig lesz belőle túlélő. Ahol már kevesebb az utód, ott egyre jobban kezdik őrizgetni az utódukat a rendszerek. Hát az ember a leghülyébb állat, mert az ember ott hagyja a szülőszobán a gyereket. Az a leghülyébb állat. Nem tudok mit mondani, hát a kutya se hagyja ott, meg a macska se. Egy a leghülyébb állat, ilyen egóból, meg félelemből, meg hisztiből, meg drámából, meg minden van, amit el tudsz képzelni. Hát a legbutább állat az ember, hogy ilyet csinál. Te gondold végig, hogy a izék nem hagyják ott, tehát mi kis ragadozók vagyunk, ha belegondolsz. Mindenki szépeleg, most elindult a szépelgés ilyen, különösen női vonalon, hogy a répát is, bocsánatot kér a répától is, hogy megeszi, pedig az is jajgatám, amikor letéped a külső bőrét. Jaj, ott a répa, csak azt a vegetáriánusok nem hallják, és ne süketek rá. A hagyma is. Persze, hát a hagyma az még bosszút áll, mert jól csipi a szemedet. Tehát még van nekünk, nézd meg, egy ilyen fejlődéses filmünk, hogy egy embrió hogy fejlődik ki, ez már inkább egy emberi embrió lesz, és hogy fejlődik ki, a folyamatot így végig lehet nézni. Nézd meg, dobog a szíve még, ilyen picike is dobog a szíve. Ez azt mondják, hogy ez még nem, ez nem érez meg minden, de hogy nem. Arról nem is beszélve, hogy a hozzá kapcsolódó lélek az teljesen felnőtt. Tehát ez a kis ember kezdeményez, a hozzá kapcsolódó lélek az felnőtt, az lát, hal, tud, értelem van benne. Tehát nehogy azt hitt, hogy nem. Az értelem az már a megszületésünkkor velünk jön, csak a kifejezési eszközeinket meg kell tanulni, használni. Tehát igazából te nem megtanítod beszélni a gyereket, hanem leveszed alacsonyabb szintre a gyereket, hogy az anyanyelvét megértse. De mi a nagyon érdekes,
hogyha egy gyereket te elviszel innen Kínába vagy Vietnámba, ahol hat hangsúlyjal beszélnek, tehát jó kis bonyolult éneklős nyelv, a hatféle hangsúlyjal beszélnek, elviszel egy magyar gyereket, az 3 éves, 4 éves korában úgy fog vietnámi nyelven beszélni, mint a pinty. És ott fog fölnőni, akkor ez úgy fogod beszélni. Semmi gondja nem lesz. Ha te felnőtt fejjel nekiállsz vietnámiul tanulni, az már nehezebb. Az már nehezebb, igen. És sokkal rosszabb lesz a kiejtésed. A kisgyereknek annak abszolút anyanyelvi kiejtése lesz, mert az itt növekvő kínai gyerekek is olyan perfekt beszélnek magyarul, hogy a picit sem lehet eldönteni, hogy ő kínai vagy nem kínai, mert magyarul jól beszél. És tök mindegy, milyen rasszhoz tartozik, teljesen mindegy, akkor is ugyanúgy fog beszélni, ha ott nő fel. És itt van, már kialakul szépen a csecsemő, és ez a csecsemő gondolkodik, érzései vannak, félelmei vannak, megijed a hirtelen hangtól, mert hall. Tehát mit tudom én, a feleségem volt, a fiunk még kocsiba volt, és akkor bement a henteshez hústani, és lecsapott a bárdal a hentes a csontra, és összeugrott a gyerek a hasába, tehát hallja belül. Mondtam neki, hogy jaj, de jó, most már tudjuk, hogy a gyerek nem süket. Mert hogy hallotta, hogy a hentes csapod. Süket már nem lesz. Hát már ez öröm. És így alakul ki, és fejlődik ki. Mosolyog. Belül is mosolyog, meg gondolkodik, meg gondolatai vannak, meg fantasztikus, és érzi az anyjának a gondolatait, meg érzelmeit. Tehát együtt sír, együtt nevet a mamával bizony. És egyáltalán nem mindegy, hogy a mama magát pusztítja közbe, vagy nem. Mert kábítószerezik, vagy piál, vagy mit tudom én, mert hát ez csak ennyi, meg hát ez csak egyszer kitalál ilyeneket. Na akkor majd nézd meg, hogy a nyitott gerincsel születik a gyerek, vagy valami nagy baj lesz. Mert nagyon rossz pillanatban találtál meginni két felest, és akkor jut-e kiderül, hogy hát ezt nem kellett volna. Igen, dohányzol, mert nem bírod ki, és aztán ebből vannak problémák. Jó, hát persze mindenki festi magát, hogy nem én vagyok a hibás. Mondom, tudom én, hát hogy lennél te hibás? Mindenki más hibás, te aztán nem. Én olvastam valahol, hogy egy szülész nőgyerek levezetett egy szülést, és az anya végig dohányzott, ergo mondva, igen. És azt mondja az orvos, hogy amikor a gyerek kibújjan, az a büdös dohány magó, és mondhatja ő, mint szakemberi szint, az utolsó pillanatban esett a gyereknek, különben ebben a sűrű, barna, kátrány büdösbe meghal. Igen, mert beleszívódik az anya méhébe is ez a büdös kátrány, és hiába mondják neki, mert ő okosabb, nagyobb, mindent jobban tud című történet van, és az indulatai meg a hülyeségei azok erősebbek, és akkor kész. És ez nem anyákra vonatkozik, apákra is, mert dohányzik tovább, a gyerek születik, nem baj, majd megszületik. Igen, ez így. Ezek a kromoszómák, ez éppen az XY kromoszóma. Ezek a kromoszómák, hát ezekről a kromoszómákról már, ezek a sejtjeink emberi kromoszómákban, már mindenhol vannak, növényeknél, állatoknál mindenhol vannak ilyen kromoszómák. Sokféle növény, sokféle lény, sokféle emberfaj, mind más. Alig van, az egyformán nincs, egyformát nem is lehet találni. Kérdés. Tessék, parancsolj. Kérdés. Na mondja. Próbáltak olyan kísérletet, hogy hang nélkül felnevelni gyerek, hogy nem szólnak hozzá? Próbáltak, igen, voltak ilyenek, ilyen mauglik voltak. Voltak. Akkor a gondolatolvasásnak az működőkben nevelték ki felőle, vagy nem? Igen, nem arról van szó, hogy elkezdtem egy mondatot, amit nem fejeztem be. Tehát az lényeg az, hogy az anyanyelvét, amikor megtanulja egy gyerek, akkor az összes hangzók, amik neki megvannak indulásból, lefogynak az anyanyelvi hangzóira. Tehát vannak olyan hangzók a más nyelvekben, amit magyar nem is tud igazán kiejteni. Parancsolj! Szabad mondjam, de nagyon sok könyvet olvasok a Rudolf Steinertől, és az egyik könyvében azt írja, hogy összefüggés van azon ország földrajzi viszonyai között, ahol a magas hegyek vannak, amit mondják, ezt mondják,
tornyos, összesűrűsödnek a mással hangzók. Összesűrűsödnek a mással hangzók, és ahogy sík terület van, ott egyenletesen váltogatják egymást a magán és mással hangzók. Nem tudom. De a Horvátországban nincsenek olyan nagy hegyek, és aztán a horvátoknál. Hát az a cseheknél, hogy mondják a fagylaltot mondjuk. Az még az egyszerű. Miért? Szrözlöna, hát azt hogy mondják? Öt magánhangzó, vagy öt más hangzó. Nem, öt más hangzó. Szrözlöna, meg egy magánhangzó van közte, az A betű. Nekem eddig még bejött ez a megfigyelés. Nem, pláne ezeket nézd, mert horvátoknál még több van. Hát ez csak a kivételeket. Jó, hát mondjuk ezek úgy, erre mondom azt, hogy jól hangzik. De még azért nincs igazán igazolva, bár steineristák már bőven vannak. És ezekkel nekem semmi bajom nincs, mert hogy bizonyos nagy dolgokra rájött azért a Steiner, de minden ilyen felfedezés egy folyamat, ezt nagyon fontos tudni. Tehát velem még a saját tanítványaim is, akik 20 évvel ezelőtt tanultak nálam, vitatkoznak, igen, mert én közben tovább gondolkoztam, én nem hagytam ott abba, és megváltoztak dolgok. Mert rájöttem, hogy nem úgy van, hanem így, és akkor mi van? A kutatás pont erről szól, hogy nincs kész. A NASA-nál például van ilyen, az az amerikai űrhivatal, van ilyen törvény, hogy a űrhajót, vagy mit tervezne, akkor megvan a terv, lezárják, és attól kezdve bármit felfedezhetnek a világba, akkor is a meglevő alkatrészekből fogják azt megépíteni. Majd a következő űrhajóba, haverok, beletervezhetsz akármilyen franc karikát, de ez már azzal fog megépülni. Tudni, rájöttek arra, hogy ha állandóan próbálják a változást követni, akkor soha nem fog elkészülni. Egy űrhajó se fog elkészülni. Mert mindig változtatják, áttervezik, sose lesz kész. Tehát le kell tenni a itt van gyereke, itt a vége, lehúztuk a redőnyt, ide behordjuk az alkatrészeket, és megcsináljuk az űrhajót. Az megy, nem megy, az most mindegy. Megcsináljuk és kész. És akkor menni fog, mert különben nem lesz kész. Bármilyen furcsa, nem lesz kész. Ez olyan, mint amikor én otthon valamilyen átalakítást csinálok, és az asszony ötletel. Ismeritek ezt? Ja, igen. Ötletel, hát az ott nem elég kék, hát az ott nem elég zöld, hát az ott ferdel, hát az ott ötletel. Ül aztán ötletel. Mondom, semmi, fűrész, kalapács, szög, tessék. Nem, akkor sértődötten el van. De hát én nem bántani akarom. Hát ha jobban tudod, semmi. Hát csináld, ha tudod, szarkamat haraggal, férbe szarba hagyta a fészkét, és elrepült haraggal. Persze, hát ha jobban tudod. Amikor a vadgalambot tanította a szarka, van egy ilyen mese, tanította a szarka fészket építeni, mert a vadgalambot csak három ilyen gajat keresztbe rak, tojás ki is potyog a legkisebb szélbe. De olyan rakja, mert azért a vadgalambok is túléltek, de hát ilyen vacak fészket csinálnak a vadgalambok, ameddig a szarka nagyon becsületes, komoly fészket épít. Na hát, és ez a különbség, és nem tudta megtanítani, mert a vadgalamb bánon azt mondta, hogy tudom, hát ez ugyanolyan. Tehát itt is megvan, mert hogy lányok ötletelnek, és én megmondtam, hogy én bármit megcsinálok neked, hülyeség vagy nem hülyeség, jó vagy nem jó, megcsinálom neked, de mondd meg, hogy ez a vége, itt lehúzzuk a redőnyt, utána már nem szólhatsz bele. Tehát ha egyszer már kimondtad, hogy ilyen legyen, akkor zöld lesz, hogyha megszakadsz a pukkasz, akkor is zöld lesz. Ez a szakirodalomban vezetés elméletben is ugyanígy van. Ugyanígy mondják, hogy lehet egy új projektet kidolgozni, de amikor eljött a vártunk megfelelzár, és hiába van már holnap egy, már nem szabad hozzá. Pont erről beszélek, igen. Nem szabad hozzányúlni, pont. Most már megcsinálom, ha megszakadsz a pepukkasz a méregtől, ha akárhogy ordítasz, ha akármit csinálsz, akkor is megcsinálom. Utána szétverheted kalapácson, mindig mondtam, szétverheted, én befejezem, és te fogsz egy baltát, és szétvered. Magánügyed. Majd csinálok egy másikat, ami nekem tetszik, de te szétverheted. De azt, az olyan nincs, hogy te itt menet közben állandóan kotkodácshoz. Olyan nincs. Mondd meg, hogy mit akarsz, megcsinálom. Ugye ez egy szokatlan dolog, de így kell csinálni, mert nem zárod le a projektet, hanem tovább, az életben 26 festék lesz egymás tetején, mert úgy akarja kipróbálni a szín, hogy fessük át zöldebbre, fessük át sárgábbra. Hát figyelj, hát ilyen nincs. Mondd meg, hogy itt van, itt egy színskála, mondd meg, hogy ez milyen legyen, bármilyen lesz. Hát ez is egy fontos dolog, mert a fejlesztésnek az egyik titka. Hát én már régen vagyok kutatófejlesztő, és én tudom azt, hogy meg kell valósítani, és akkor megvalósítottam, hát nem sikerült, kész. Olyan van.
nézd, hogyha 10-ből egy sikerül, és az nagyon nagy dolog, nagy felfedezés, akkor megérte vele foglalkozni. Egyébként még annyit, hogy azért van a legnagyobb ellenmondás a cégek miatt, meg a politikában is, és nem politizálnak arra, hogy ugyanez az elmélet elért valamit, egy gondolatútat, beért egy határ, egy célban, hogy azok lezárja. És persze egy külső szemlélődő mindig talál attól jobbat, hiszen sokkal könnyebb egy új fölött még jobbat találni, mint előttelő. Igen. Hát a Quibisnek semmi nem drága. Na, tehát térjünk vissza egy kicsit a biológiához. Tehát ott van a lényeg, hogyha nem kompakt az anyag, tehát ez a kezem nem ér véget itt, hanem ez állandóan fénysebességgel tágul, ugye? Van egy felület a bőrfelületen, ahol véget ér az anyagi mi voltom, de az anyagnak az a komponense, ami a hullámot jelenti, az nem ér véget, az megy a végtelenségig. Az, ami itt úgy látszólag egy felületet ad, az is egy átverés. Mert ha megnézed mondjuk nagyon nagy nagyításba, akkor ilyen távol lógnak egymástól az atomok a semmiben. Tehát nem így össze vannak rakva, ahogy képzeled, de ilyen messzire. Nézd meg egy kristályrácsot. Kőkemény egy kristályrács, kőkemény egy kristálygyémánt. Na de mit tudom én, 150 pikométer, mit mennyire vannak egymástól benne az atomok. Tehát jó messzire vannak egymást, lebegnek a semmiben. És nagyon ott vannak, de miért? Miért nem akar onnan ő elmenni? Miért marad ott? Na? Egy kohéziós erőszerűség van, amit itt erőszak. Ezt, igen, erre mondták, hogy kohéziós erő, ezt itt tanultuk, és ez igaz, összetartó erő, de a kohéziós erő szó nem mondja meg, hogy ez az erő micsoda. Nem tudtam különbözni. Nem tudsz különbözni, mert nincs is. Nincs is. Ezt tanultuk, ezt a butaságot, hogy azt mondták, hogy kohéziós erő egy idegen szóval, egy összetartó erő, csak ezt jelenti, de nem tudta megmondani, hogy milyen erő ez, hogy működik, mert nem tudta megmondani. Hát kérem szépen, ezek a gravitációs hullámok. Ezek a gravitációs hullámok, de itt ne add csak a tömegvonzást ért, hogy leesik valami ezt a gravitációt, most itt felejtsd el, az anyaghullámok, és ezek az anyaghullámok mind-mind ilyen hullámtéri interferenciákat csinálnak. Ez egy tűnek a hegye, amit ott a képen látsz. Mit látsz rajta? Kompakt az atom? Tehát egy ilyen bogyó, aztán nincs közötte semmi. Nem, hullámokat látsz menni, mint a diffrakció, meg azért hullámokat látsz menni, de ezek a hullámok, ezek nem tartanak, nem a szomszéd atomig tartanak ám, hanem a Holdnál is vannak, vagy akárhol, ugyanez a hullám. Sőt, azt mondhatjuk, hogy el sem gyengül, de a manipulatív ereje az elgyengül. Tehát maga a hullám réteg az megy, csak mivel a görbülete állandóan változik, egyre nagyobb felületre osztik el ugyanaz az erő, szépen nézetesen csökken a manipulatív ereje. De így tartja együtt az acélkristály tűnek, vagy itt acéltűnek a hegyét, a kristályrácsa, itt tartja együtt, és látszik, hogy ezek az atomok egymásba belenyúló hullámtereket csinálnak. Ezt hívják úgy, hogy interferencia. Tehát két hullámrendszer egymásba behatolva ilyen eredőket hoz létre, hol erősítik, gyengítik egymást, és létrehoznak térbeli zárványokat. És ezek a térbeli zárványok ilyen nyugalmas helyek, nem jó a gödör, tehát, hogy mint hogy van egy lap, és ezen van egy ilyen mélyedés, és akkor gurítod a golyót, egyszer csak megáll az aján. Ugye? Na ugyanez történik, de térbe. Hogy jön egy golyó, és így beragad ebbe a zárványba. Van erre bizonyíték? Valakinek mondjuk a színképpel kapcsolatban szeretnék tőletek kérdezni valamit, a színkép. Ugye van a kibocsájtó színkép, meg az elnyelési színkép magyarul. Na mostan, ott mi a csuda hozza azt létre? Azt, hogy az atomok tele vannak fényel. Gerjesztem, fényt tuszkolok bele, de ez neki nem kül, mert túl sokat tuszkoltam bele. Szórja kifele magából ezeket a fénykvantumokat, amik teljesen külön létező. Nem az atom hozta létre, azok tökéletesen külön. Nem alakul az anyag energiává, soha megveszekedett életbe sem alakul energiává. Ez egy nagyon elterjedt butaság, de nem igaz. Majd meg fogjátok tudni, még kell hozzá 20-30 év, hogy a Gyurin azt mondja, Úristen, ez a Pali már 30 éve elmondta, csak nem hallották még. Na most, tehát igazából arról szól a történet, mit akartam?
színképet. Kibocsátás elnyelési és kibocsátás, adszorpciós színkép, elnyelési színkép. Tehát, hogy áthalad mondjuk egy üveget, megtöltök mondjuk valamilyen gőzzel, nátrium gőzzel, és akkor a nátrium gőzön átviszek egy fehér fényt, fénysugarat, és a fehér fénysugarat utána ráviszem egy prizmára, és a fehér fénysugárban meg fog jelenni két elnyelési, sok elnyelési vonal, de két nagyon erős, a D1-D2 elnyelési vonal megjelenik, az a sárga. Ezt a sárgát mindegyikötök ismeri, azért mondom példának, mert az összes ilyen narancssárga színű lámpa, ami az közvilágításban van, az ez. Az egy nátrium gőz lámpa. És a nátrium van benne, és a nátrium gőz nagyon erős sárga fénnyel világít, és az van ezekben a közvilágítási lámpákban. Ronda sárga, de ez már úgy elterjedt az egész világban, mint a fene. A higanygőz lámpák voltak előtte nagy divatban, de nem volt elegendő a fényerejük, az egy ultraibolya lámpa, egy kvarc lámpácska, és körülötte egy ilyen köcsögöt bevontak belülről a fényporral, mint a fénycsövekbe, ezek a fénycsövek itt, amit mondok. Ezek a fénycsövekben, ez is ultraibolya fénnyel működik, tehát egy gázkisülést hozok létre ebbe a csőbe, és ahogy a gázkisülés létrejött, egy ultraibolya fény keletkezik benne, mert egy csepp higany van benne, és a higanynak van egy nagyon erős ultraibolya vonala, és az a nagyon erős ultraibolya fény az üvegen nem igen jön át, ezen a mert ez nátronüveg, ezen nem jön át, a káli üvegen átjönne, de ez nátronüveg, ezen nem jön át, és vagy valamennyi, és akkor ez a fénypor, amivel belülről bevonták a fénycsövet, befestették ezzel a fényporra, ez úgy van összekeverve, hogy valamilyen színű fényt adjon. Tehát általában többféle fényporból keverik össze, általában ezek mérgezőek is, ezek a fényporok, a színes tévében lévő fényporok is mérgezőek, és ezeket úgy keverik össze, hogy mit tudom én, neked kellemes legyen a színe. És akkor a higanygőz lámpára, ha a prizmával ránézel egy higanygőz lámpára, az olyan ilyen alakú izzók vannak, ilyen higanygőz lámpa izzók, ilyen, nem tudom minek nevezzem, ilyen forgási, micsoda, ilyen alakja. És ez a lényeg, hogy egy forgástest csak egy ilyen alakú, és az a lényege, hogy ha ránézel egy prizmával, akkor három vagy négy színes vonalat, vagy színes pöttyöt fogsz látni. Ha messziről ránézel egy ilyen lámpára prizmával, akkor nem egy lámpát látsz, hanem látsz egy nagyon ibolya lámpát, egy zöldet, egy sárgát, meg egy pirosat. És akkor így látod. És ezek a színek arányaiban annyi fényport kevernek össze, olyan színű legyen, már megvan a pontos aránya, és úgy vonják be vele, és akkor ezeknek a színeknek az aránya úgy fog megjelenni, hogy a tucának a fénye az úgy nagyjából a napfényhez legyen hasonlatos. Ugye ez lényeges történet, hogy a napfényhez hasonlítson. Hát a nátriumgőz lámpák azok nem nagyon hasonlítanak, de elég nagy fényt adnak, azt elterjedt. De hát mit tudom én, ha utazol Európa fölött mostanában a repülővel is, most sokat utaztam, hát mindenfelé nátriumgőz lámpák égnek, föntről a repülőről lehet látni a városokat, most mindenhol ilyen narancssárga fény van az utakon meg. Tehát mindenfelé. Van kivétel, egy-két kivételes város, ahol a polgármester utálja ezt a narancssárga fényt, és akkor oda, az meg ilyen higanygőz lámpákkal csinálta meg, vagy egy régi közvilágítás még, és akkor az higanygőz lámpákkal megy. Mindegyik veszélyes a maga módján, bár mindig festik magukat, hogy eladják a következőt, de a higanygőz lámpában a higanya veszélyes, a fénycsőben a higanya veszélyes, ja, meg a fénypor is mind a kettőbe, és így tovább. Tehát, és környezet romboló, ezek a kompakt fénycsövek, amik őrült nagy reklámban nyomták elfele, hogy azok a spirális, meg nagyon jól világítanak, de elég nagy rádiózajt is keltenek, ilyen serregő, ilyen zajt keltenek, hogyha ha meghallgatod, akkor ilyen őrült zajt keltenek. És hát ezek 30 kHz, meg 20 kHz-el villognak, tehát 20 000-et villognak egy másodperc alatt, ezek a fénycsövek 50-ek. És ezért, hogyha egy oldalról szemed ér, akkor vibrál a fény ezeknek a fénycsöveknek. A jobb helyeken három fázisra kötik rá, nem egyre, hanem háromra, és akkor ilyen terjedő fény van, de sose alszik ki. Akkor valamelyik mindig ég, és akkor nem alszik ki.
forgógépeknél például tiltják is, hogy fénycsővilágítás legyen, a forgógépeknél veszélyes. Erre állni látod néha a tárgyat. Ha pont összeszinkronizálódik a forgássebesség a fénycső vibrálásával, úgy néz ki, mint a állna, azt megfogod, de leviszi a kezedet. Szóval ilyen veszélyekkel jár. Valaki figyelmetlenek kicsit, lekapcsoltam-e az esztergapadot, vagy nem, és nem, csak ilyen agyilag nincs ott, hopp, már ott bele is nyúlt a forgó valamiben, szóval veszélyes. Visszatérve az életre, ezek a hullámok, amit itt látsz, ezek a gravitációs hullámok maga, ez tartja együtt a kristályokat, a fém kristályokat is, meg az élőanyagot is. Ez tartja össze, és hát ez a titka a DNS-nek. Mert hogy, miért? Hát vedd már észre, ha nem kompakt, akkor a DNS-ben lévő összes atom egy hullámforrás. De az összes. Attól függően, hogy ezekből hogy mennyit keverek össze, mint a fénypor, milyen hullámrendszer fog létrejönni. Milyen interferenciák jönnek létre? Hát az interferenciák az adagolt forrás elhelyezésétől függ. Tehát, hogy melyik kromoszómában milyen vegyületek vannak. És ettől élő. De egyébként a kő is élő, meg még egy fénykvantum is. Tehát sokkal élőbb az univerzum, mint azt gondolják. Tehát egy fénykvantum az nagyon okos tud lenni. Mondjuk egy csillagrendszerből elindul egy fénykvantum, az hozza magával annak a csillagrendszernek az összes információt, összeset úgy, ahogy mondom. Mindent. Egy darab fénykvantum, nem a távcsővel kéne azt nézegetni, hanem már egy sokkal fejlettebbet kell volna csinálni, mert egy fénykvantumnak az összes információját, ami a csillagokról érkezett, nem a szomszédból, onnan esetleg a butaság jött. De hogyha a csillagtól érkező fénykvantumot nézed, akkor ha a csillagrendszerben okos és értelmes lények vannak, akkor az összesnek, az összes gondolata benne van abban az egy fénykvantumban. Ezt képzeld. Na ezért kell lányok csillagot nézni a fiúkkal. És akkor okosodtok, igen. Mert a csillagok hozzák az okosságokat. Jó is csillagot nézni, este majd nézünk csillagot. UFO felvillanás lesz 23:04. És itt vannak ezek a vegyületek, ugye ACTG rövidítéssel rövidítik a biológiában, és ez a, hát ilyeneket tanulunk, az adenin, mit tudom, tehát hogy timin, stb. Ezek a rövidítése, és akkor ezek a vegyületek így térbe összekapaszkodnak, és ilyen zárványok tartják össze őket. Ez a fajta biológiai testmintamilyen, ugye ez bomlékony, ez bizonyos hőtartományon belül tud csak működni, mert bomlékony is, mert ha kicsit jobban fölmelegíted, megfő. 70 fok fölött kicsapódik a fehérje. Megfő. Nem 72-nél? Már 42-nél elkezd erősen bomlani, de 72-nél már meg is fő. Kész. Igen, már a 43 fok már nagyon veszélyes az emberre. Igen, mert akkor a fehérjék elkezdenek bomlani, még ki nem annyira csapódik, mert nem, de már komoly veszélyeket rejt, mert elkezd csúnyán elbomlani, halálos is tud lenni, igen. De az ember az simán kibír még 110 fokot is, mondjuk ilyen gőzben meg, mit tudom, micsoda, száraz gőzben meg, nem, simán kibírja. A szauna erről szól, ugye? Erről szól. Érdekes az is, de kibírja. És erre visszatérve, ezek nem csak betűk, hanem molekulák, akik egy térbeli vetítőgép. Ha minden atomot egy önálló vetítőrendszernek gondolsz el, és tényleg a benne lévő anyagok azok egy ilyen rájuk jellemző hullámteret csinálnak, akkor ez egy lényt vetít. De csak ide, és akkor a génkezel növényeknek a molekulájába gravitációs hullám nélküli. Olyan nincsen, ami létezik, annak vannak gravitációs hullámai, igen. Csak éppen nem biztos, hogy jó lényt vetít. Mert például a génkezelésben nagy marhaságokat is, bukfenceket is beletesznek, és hosszú távon sokszor nem tudják, hogy mit fog kiváltani. Mondjuk, hogy ilyen génkezelt szóját beletesz kutuszkónak neked a párizsitba, és akkor mit tudom én, rákba elgullasz. Érted? És hát azt mondják, hogy nem attól van. Persze, mert nem azonnal megeszed a párizsit, és már délután elhullasz.
mert akkor nem lehetne beletenni, mert akkor már botrány lenne. De akkor azt mondanák, hogy mérgező, mert az már olyan gyorsan zajlik. De hogyha beleteszik, hát mi történik veled? Sok, szereted a párizsit, mi történik veled, és ezt a sok szóját beletuszkolják. Már nem is tudom sokszor, hogy mit teszek, amikor az asszony hoz ilyen párizsit. Mondtam, ne hozzá párizsit, inkább hozzá nekem 10 deka, ekkora, vagy 5 deka ilyen de rendes húst, mert nekem párizsit ne hozzá, mert abban mindent beledarál. Időnként nem bír magával, csak vesz. Úgy megkívánja, mit tösz meg. Igen, csak hogy a, hogy mondjam, ösztrogen van ezekben sokszor, ezekben ilyen fitoösztrogen van, ezekben a töltelékanyagokban, amit beraknak. Ez hát más nem történik, mint hogy a férfiaknak elmegy a férfiassága, az kinő a csöcse, összetöpörödik a pöcse. Hát, ugye csak ilyen bajok vannak, az lassan átalakul nővé. Tudunk nemet váltani, az ember is tud, csak ritkán. Tudunk. Halakban gyakori, hogy nem változik. Nálam vannak otthon Cypophorus helleri vargas rosszok, vagyis hogy vörös, piros szifók az akváriumban, és azok között is van, hogy nemet váltanak. Látom, hogy nőstény, teljesen nőstény alkata van, egyszer csak elkezd a kartfarka kinőni, azaz, hogy kevés volt a fiú, és akkor átalakul az egyik lány fiúra. Hát csak úgy mondanám, lányok, hogy ti nagyon oda vagytok, csak úgy mondanám, hogy Afrikában egy törznél az éjc miatt nagyon kihaltak a férfiak, de teljesen kihaltak, úgy is mondhatjuk, és erre fel a lányok elkezdtek fiúba váltani, kinőtt a pöcsük. Rendesen átváltottak egy év alatt férfiba, képzeld el. Törökországban van egy falu fennfalóval, nem tudom, fennfalóval egyébben, ahol a férfiak mindegyik kéki vagyunk. Csak annyira titóba tartják magukat, igen. Tehát, hogy nem engednek be senkit az közösségbe, mert szégyen. Afrodité bájos kis gyermeke, a kis hermafrodité. Minden. Az összes férfi hermafrodité. Jó, szóval ilyen van. Ilyen van. Mindegy az, hogy ovuláció vagy revolúció, csak folyjon a vér. Tehát ez a lényeg, hogy a biológiában előfordulhat ez, és tényleg a születésünk előtt ez egy darab kis kromoszóma volt, a legelején az a színes kromoszóma volt fönt a képen, és az XY kromoszóma az mit is jelent? Hogy XX vagy XY, ha Y is van benne, akkor van férfi, akkor férfi lesz belőle, ha csak X van benne, meg nő. De mit jelent ez? Csak energiaszintet jelent. Tudnék, az X kromoszómának az alsó fele, hogyha egybe van, akkor Y, ha elkezd rezegni és megkettőződik, akkor pedig akkor lesz belőle X kromoszóma, bizonyám. És így ennyi az egész, hogy milyen az energiaszint akkor, amikor fogan a gyerek. És ez az energiaszint az, ami meghatározza azt, hogy milyen nemű lesz a gyerek. Erre mindenféle kísérletek, meg teóriák vannak, hogy a teleholdkókkal fiút csinálni, vagy mit tudom én, lányt. Tehát szerintem vannak ilyen naptárak meg. És ezeknek egy része valamennyire működik is. Hát főképpen gyereket kell csinálni, de akkor is, szóval azért működik. Tehát ha nem technikázol, akkor nem lesz semmi. Persze, évente kétszer próbálkozol, akkor az vékony. Úgyhogy, igen. Tehát itt van a XY kromoszóma elmagyarázva, kiköngyölve, kimagyarázva. Az a telomer, az is érdekes benne, mert az meg a korát határozza meg, hogy ő hányszor osztódhat. Az határozza meg, hogy ő hányszor osztódhat, vagyis hogy úgy van benned programozva a halál. Ezt képzeld el. Megkérdezheted? Bármi. Az a telomere azt mondja meg, hogy hányszor osztódhat. Az hangos, ahogy halljuk. Hogy hányszor osztódhat, akkor az azt jelenti, hogy ott belül, a sejten belül hányszor osztódhat, avagy önmagát hányszor. Önmagát hányszor tudja reprodukálni. Igen, igen. Ez a lényege. Önmagát hányszor tudja reprodukálni. Van egy a biológiai izében sejtosztódásos képek, oda azért próbálj belemenni most, és mindjárt másfél óra lesz, még 5 perc. Azt a parancsot kaptam, hogy másfél óra, mert lejár az akkumulátor. És az a lényeg, hogy
hogy a sejtosztódás egy nagyon érdekes. Mi okozza a sejtosztódást? Ez egy nagyon izgalmas kérdés. Mi okozza a sejtosztódást? Van ettől másik kép is, ahol jobban látszik. Ez nagyon szép, csak van még ebben a könyvtárban. Nincs több. Ne viccolj. A biológia könyvtárban. Valahol kell. Akkor írd fel, hogy mitózis a internetre, aztán majd mindjárt találsz. Tehát... Nem az okozza a sejtosztódást, hogy a benne levő atomok elfáradnak, fény kijön belőle? Az atomokból kijön a fény, ez az anyagcserét okozza. Jót mondasz, csak nem... Kell újra friss. Így van, csak nem osztogatnak, hanem fosztogatnak. Tehát a fény kijön belőlük, az mindig kijön az atomokból, elfáradnak az atomok, felhasználjuk az atomokat, utána kipisáljuk őket többnyire, ugye, mert hogy igen, mert hogy a kiválasztása, a sejtek kiválasztása az a vérbe történik, vérbe kakálnak a sejtek, bele kakálnak a véredbe, és ezt a vesét kiválasztja, és kipisálod. És ezek már a fáradt atomok, amiket kipisálsz, mert hogy azokat már sejtjeid kiadták magukból, és helyette mindig friss, fénnyel töltött atomokat próbálsz helyette beépíteni, és ez nagyon-nagyon fontos, ez az anyagcserének a lényeges magyarázata, a lényege. Így néz ki egy ilyen sejtosztódás, hogy egy sejt először begyűjt magának rengeteg anyagot, amiből majd építkezik, a megfelelő mennyiségű anyagot begyűjti magának, méghozzá mindent, ami ahhoz a sejt, a második sejthez szükséges, és akkor így dupla annyi, meghízik egy sejt, úgy is mondhatjuk, elraktároz minden anyagot, és amikor már megvan ez az anyag, akkor, hogy mondjam, van egy ilyen kesztyűszerű, vagy kesztyűújszerű valami, kinyúl a környezetbe, és elkap egy olyan molekulát a sejt közötti állományból, amit a többiek már kidobtak, ezek a nyomelemek. A nyomelemek általában toxikusok. És ezeket a sejt úgy húzza be magába, hogy egy ilyen páncélszekrénybe húzza be, egy ilyen kesztyűújszerű trükkel, hogy őt nem érgezze meg, de benne meglegyen. Most akkor, amikor belülre került ez a sejtbe, akkor a sejt elkezd tőle vacogni. Tehát először látható sebességgel vacog, aztán egyre gyorsabb, aztán már nem is látszik a vacogás, olyan gyors. Én megpróbáltam egy 1000 Hz-es lézerrel nézni, és azzal még nagyon jól látszott, hogy már iszonyú gyorsan vacogott, ide-oda lengedezik, és amikor ide-oda lengedezik, akkor mit csinál? A két végponton tükröződik a sejt teljes mértékben. A két végponton két részre oszlik a két sejt, ugye? Mert a tehetetlenség okán nem tud az anyag már ide-oda rezegni, mert sokkal gyorsabban rezeg, mint hogy az atomok képesek lennének A-ból B-be, B-ből A-ba átmenni, és ezért már megkettőződik a sejt. Ez az oka a sejtosztódásnak, képzeld el. Hát ehhez én nagyon sokat kísérleteztem, mire rájöttem, és fantasztikus. Tehát jó mikroszkóp kell hozzá, és jó ötlet. És akkor, amikor ketté osztódik, utána már teljesen, nézd meg, teljesen tükörszimmetrikusan ketté válik, ott már ott jobbra-lent már lehet látni, aztán le is fűződik a középen a sejt, és akkor puty, lesz belőle kettő darab sejt. Azzal, hogy kettővé vál, a benne lévő osztódást előkeltő rezgés katalizátorok, mert ezek a mérgező anyagok éppen rezgés katalizátorok, tehát szükség van hozzá a sejtnek az osztódáshoz, de ha sokat halmozna föl, akkor megmérgezni. Viszont ettől rezeg, és ezekre szüksége van, mert ez okozza azt, hogy ő elkezdjen tudni rezegni. És kirázza a hideg, piszokul, és akkor utána már meg is van belőle a második sejt. Szépen megvan a két egyforma sejt, és akkor kész van, akkor már ugye megfeleződik bennük az anyag, mert most már nem egy sejt, hanem kettő, leáll az oszcilláció, kész a második sejt. Fantasztikus. Fantasztikus. Hát 8 évig nyomtam a rákutatást, tévészerelő voltam, azt már mondtam. Igen, csak hogy avval én annyit pénzt kerestem, mint 10 vezérigazgató, és ebből tudtam venni műszereket, elektromikroszkópot, tudtam fizetni embereket, mert engem baromira érdekelt. Nagyon érdekes, mert a másik ilyen rákutató, a Kovács, ugye?
Kovács Ádám, igen, ismerem én őt személyesen is, még a lakásán is fotón megmutatott nekem sok mindent, aranyos, jó ember, és hát az is tévészerelő volt. Akkor az, aki az agykontrollt kitalálta, a Silva, az is tévészerelő. José Silva. Igen. Igen, igen, így van, Brazília. De most mi a lényege? Talán inkább Mexikóban, nem is tudom. De mindegy, tévészerelő volt, az biztos. Mi a lényeg? Miért tévészerelő? Mert egy tévészerelőnek eszetlenül gyorsan kell tudni gondolkodni. Tehát egy átlag embernél 10-szer gyorsabban. Mert ha nem gondolkodik olyan gyorsan, az életben nem csinálja meg a tévét, meg az ügyfél már hisztérikus rohamokba fog fetrengeni. Ha én olyan lassan szarakodnék, mint ahogy ő, hát akkor ő megbolondulna, hogy mikor nézheti a sorozatát. Mert erről szól az egész. Az egész erről szól, és ezért fizet meg mindent, hogy azt a hülye sorozatot megnézhesse. Ezt minden normális tévészerelő tudja, ugye? És azt mondom, én előre mindig megmondtam, hogy ennyit kérek, csináljam. Ha jó, akkor nincs átverés, hogy a végén mondom meg, mint mostanában ez divat. Ez mostanában divat, hogy az interneten semminek nincs kiírva az ára. És akkor már menj a kasszához, de még mindig nem tudom, hogy mennyit kell ma fizetni. Aztán lehet, hogy már amikor fizetem, akkor írja ki, hogy hát ez sokba fog kerülni, barátom. Ez nagyon, nagyon gangster dolog, de ez most nagy divat az internetes vásárlásnál is. Amelyik nem írja ki az árát, én nem is veszek ott soha semmit. Kész. Írd ki, haverom, hogy én választani tudjak aztán. Tessék, Kovácsa. Én azt kérdezem, hogy itt jelen esetben az oxidáló hitelésről beszélünk, ugye? Hogy ez most a növényekre is ugyanígy van? Abszolút ugyanígy vonatkozik a növényekre is. A baktériumokra, a növényekre, minden. Minden szerve. Minden szervesen élő lényre vonatkozik, igen. Jó, tartsunk egy kis szünetet, egy 10 perc szünetet, vagy 5-5.